Képzelj el egy világot, amiben minden vágyadat valóra válthatod. Megtanulhatsz dolgokat, amiket már olyan régóta szerettél volna. Olyan otthonod lehet, amire mindig is vágytál. Te tervezed meg, magad építed fel, olyan helyen, amit ideálisnak tartasz. Minden állattal barátságban lehetsz, még azokkal is, akiktől most esetleg félned kellene. Együtt lehetsz azokkal, akiket már elveszítettél az életben. Tökéletes egészségnek örvendhetsz. Nincsenek már fájó végtagjaid, nem gyötör semmilyen betegség. A megélhetésért pedig sohasem kell többé küzdened. Mindig lesz élelmed, egészséges és élvezetes. Anélkül, hogy aggodalmaskodnod kellene ezen. És a legfontosabb, ez az élet sohasem ér véget. De hogy kezdődik a tanúk szerint ez az egész? És milyen izgalmas kérdések vetődnek fel a paradicsomi élettel kapcsolatban? Térjünk vissza ehhez a valósághoz. Nézzük meg a tanúk szerint, mi kell, hogy megtörténjen előtte. Az a tény, hogy Jehova megszabadította a népét Egyiptomból, bizonyítja, hogy minket is meg fog szabadítani sátán világából. Ha úgy érzed, összeroppansz a gondok miatt, ne add fel. Isten, aki képes volt szétválasztani a Vörös-tengert, téged is meg tud menteni. Ha a közelgő nagy nyomorúság idején a sátán mellett állók sarokba szorítanak, jusson eszedbe, mindvégig ki kell tartanod. Jehova meg fog menteni téged. Minden szolgáját megmenti, aki nem adja fel. Mi az a nagy nyomorúság? Kik azok, akik sátán mellett állnak? Kik Isten szolgái, akiket meg fog szabadítani? Az őrtorony társulat egy nagyon borzalmas időszaknak írja ezt le, ami Armageddont előzi meg. Soha nem voltak olyan borzasztóan nehéz napok, mint akkor lesznek majd, illetve olyan nagy események is fogják jellemezni, mint például a hamis vallásoknak az elpusztulása. Értsd, azoknak a vallásoknak a pusztulása, akik nem Jehova tanúi. Az igaz vallást, tehát Jehova tanúit megtámadják, de nem járnak sikerrel. Jézus külön választja az embereket, a juhokat és a kecskéket. Az alapján fogja őket megítélni, hogy támogatták-e Jézus testvéreit, vagyis a 144 000, akik Jehova tanúi szerint Krisztussal együtt fognak uralkodni az égben. Majd ennek az időszaknak a végén jön el Armageddon. Ebből a leírásból már világos, hogy akik túl fogják élni Armageddont, azok Jehova tanúi. Habár amikor szembesítve vannak ezzel a kérdéssel, azt szokták válaszolni, hogy ez csak Jehova tudhatja, az ő dolga megítélni az ember szívállapotát, illetve Jézusé. A valóság az, azért is prédikálnak, hogy az emberek meg tudjanak menekülni Armageddonkor. Tehát elmondhatjuk azt, hogy Armageddonkor legalább 8 milliárd ember meg fog halni, a tanúk tanítása szerint. Ha nem lenne elég ez a bizonyíték, hogy azok menekülnek meg, akik támogatták a 144 000-es létszámú csoport tagjait napjainkban, nézzünk még meg egy-két bizonyítékot. Egy gyermekeknek szóló könyvben például így festik le, hogy is fog kinézni Armageddon a való életben. Itt Jézus éppen a civileket pusztítja, még azt is feltételezhetjük erről a férfiról, hogy lehetséges, hogy rocker, tetoválása is van. Ki tudja, milyen életet él. Apropó gyerekek, mi lesz vajon a gyerekekkel? Ők is elpusztulnak vajon Armageddon csatájában? Hogyha nem Jehova tanúi a szülei? Fontos, hogy a társunk is jó kapcsolatban legyen Jehovával, közel legyen hozzá. Mindenkinek fontos ez. Kivéve, ha totyogós kisgyerekek vagyunk, ez esetben Jehova kezében vagyunk. Ha a szüleink tanúk, elég valószínű, hogy túléljük Armageddont. De a lényeg az, hogy ez egy háború. Ha egy totyogósnak a szülei Jehova tanúi, akkor valószínű, hogy túléli Armageddont. Még akkor is csak valószínű. Anthony Morris volt vezetőtestületi tagnak egyébként egyéb érdekes meglátásai és bizonyos fajta lelkesedése is van az Armageddon iránt. Egyik beszédében például eléggé részletesen lefestette, hogyan is képzeli el ezt az Armageddoni csatát. It's just very, very concerning for me. You see, I was in Vietnam, a medic in that war. I've seen what happens to humans when they're mangled. You see it on TV and some of that. Well, till you smell human flesh burning from a helicopter crash,
people that look like humans, like a hot dog on a grill, blackened and splitting open. I know what's coming at Armageddon. A lot of dead people. A lot of dead people. So it's absolutely urgent for us to get our minds off ourselves. And let's get out there and help as many as we can, because when it comes, it's going to be numbing for you. You think seeing a deer mangled on the side of the road from a truck that hit it is upsetting? You see humans like that. So it's going to be numbing. De tételezzük fel, hogy nem úgy fogjuk végezni Armageddonkor, mint egy szétpattant virsli. Akik Armageddon előtt haltak meg, azok az új világban fel lesznek támasztva. Az igazságtalanok is. Vajon az új világban már biztonságban érezheti magát az ember? És nem csak az igazságtalanokra gondolok, hanem Jehova tanúira is. Már tényleg megmenekültek? Még mindig nem. Még mindig csak ceruzával van beírva a nevük az életkönyvébe. Lássuk, hogyan magyarázzák ezt és azt, hogy milyen munkájuk lesz Jehova tanúinak a jövőben, az új világban, és a feltámasztottaknak milyen megpróbáltatásokon kell keresztül menniük. És mi lesz velük Armageddon után? Azután is benne marad a nevük az életkönyvében? Igen. Honnan tudjuk ezt? Onnan, hogy Jézus a Máté 25:46 szerint azt mondta róluk, a juhokról, hogy örök életet kapnak. Ez vajon azt jelenti, hogy már rögtön Krisztus 1000 éves uralmának az elején megkapják az örök életet? Nem. A Jelenések 7:17 rámutat, hogy Jézus elvezeti őket az élet forrásvizeihez. Vagyis csak később kapják meg az örök életet. De ettől még a nevük be van írva az életkönyvébe. Csak még egyenlőre ceruzával. Végül beszéljünk az igazságtalanok feltámadásáról. A legtöbbjüknek nem volt lehetősége arra, hogy megismerje Jehovát és a barátja legyen. Az életmódjuk nem volt elfogadható Isten előtt, ezért hívják őket igazságtalanoknak. Az igazságtalanoknak sok segítségre lesz szükségük. Sokan közülük gonosz, borzalmas dolgokat tettek a haláluk előtt. Meg kell majd tanulniuk, hogyan élhetnek Jehovának elfogadható módon. Ehhez sokat kell majd tanulniuk. Ezért Isten királyságának az uralma alatt minden idők legnagyobb oktatási programja veszi kezdetét. De vajon mindegyikük élni fog ezzel a lehetőséggel? Nem. Gondoljunk csak arra, hogy Jézus és a társai bírókként figyelemmel fogják kísérni, hogy mit tesznek az igazságtalanok. Az Ézsaiás 65:20 szerint azok, akik nem fogadják el a segítséget, nem maradhatnak életben. Az új világban senki sem tehet majd gonosz dolgokat. Tehát aki nem hajlandó megváltozni az 1000 éves uralom alatt, az el lesz távolítva. Összefoglalva tehát, Jehova tanúi még nem kapták meg a megmentésüket, csak ceruzával van beírva a megmentésük az életkönyvébe, a nevük, és lesznek az igazságtalanok, akik bármilyen borzalmat elkövethettek a múltban, fel lesznek támasztva, míg azok, akik Armageddonkor meghaltak, és esetleg jó életet éltek, de nem voltak Jehova tanúi, nekik nincs lehetőségük feltámadni már. Ez persze mind a tanúk tanításai szerint van. De ezek az igazságtalanok, amikor feltámadnak, akkor el kell fogadniuk, amit tanítanak Jehova tanúi és az igazságosak, akik feltámadtak. Ezeket a személyeket figyelni fogják. Ha nem értenek egyet a tanultakkal, eltűnnek. Nagyon szépen fogalmaz itt a szervezet. Eltűnnek. Nem igazán ölt meg még senkit úgy Isten, hogy csak eltűnt. Milyen kellemes lehet úgy tanulmányozni a Bibliát, az igazságot, ahogy Jehova tanúi hívják, hogy közben figyelik az embert, hogy tetszik-e, amit tanul, mennyire ért vele egyet. Nem túlságosan érezni ezen a megoldáson a szabad akarat lehetőségét. Természetesen, hogyha azt szabad akaratnak vesszük, hogy figyelik az embert, hogy jól reagáljon, különben elpusztul, akkor megvan adva a lehetőség. Mi történik azzal például, akiknek egy kicsit nagyobb dologban kellene megváltozniuk, például melegek voltak? A feltámadók közt nyilván olyanok is lesznek, akiknek változtatniuk kell a korábbi életvitelükön. Példaként eszembe jutottak a homoszexuálisok. Képzeljétek el, hogy feltámad valaki egy ilyen múlttal. Ő szintén hitt abban, mert ezt tanították neki, és ő elhitte,
hogy Isten ezt az életmódot elfogadhatónak tartja. De aztán megismeri Jehova erkölcsi irányadó mértékeit, és megérti, hogy Jehova nem fogja lejjebb tenni a mércét a mi kedvünkért. Nekünk kell alkalmazkodni ő hozzá. Egy ilyen ember meg fog változni? Rajta múlik. Ti pedig majd segíthettek nekik megérteni, hogy hogyan lehet örök életük. Megint csak egy olyan csoport, aki, hogyha nem hajlandó alkalmazkodni a feltámadása után ahhoz, amit elvárnak tőlük, akkor mehet is vissza. Ez azért felvet kérdéseket, hogy a tanúk hogyan gondolkodnak a homoszexualitásról, mert hogyha a tökéletességgé válás nem teszi semmissé ezt a fajta életstílust, ahogy nevezik, akkor tulajdonképpen ez nem egy betegség, ami meg fog gyógyulni. Ha pedig nem betegségnek tartják, akkor úgy kellene leélni az életüket, hogy elnyomnak magukban egy érzést? Az örök életüket. Bár valószínűleg úgy tartják a tanúk, hogy lesz lehetőségük választani, és akkor majd Isten megadja nekik a szívükbe azt a vágyat, ami szerinte helyes, hogyha pedig nem ezt választják, akkor a tanításuk szerint ők is el lesznek távolítva. A tisztogatás még mindig nem ért véget, ugyanis 1000 év elteltével szabadra engedi Jehova sátánt, aki még mindig annyi embert tud félrevezetni, hogy a Biblia a tanításuk szerint azt mondja erről, az akkor elpusztulók száma olyan magas lesz, mint amennyi a tenger homokja. Ekkor az áldozatok száma az már a 8 milliárdot meghaladva ki tudja hány milliárdra nőtt, de innentől kezdve végre olyan életet élhet az emberiség, amilyenre mindig is vágyott. Innentől kezdve nem lesz helye kételkedésnek, ellenvetésnek, senkinek eszébe sem juthat ilyesmi. Személy szerint én nem kértem ebből az új világból. Kíváncsi lennék viszont a véleményedre. Írd meg kérlek a kommentben, hogyha van kedved, hogy te milyen feltételekkel lennél ott az új világban, kívánatosnak tartod-e, és el tudod-e fogadni azt, hogy ennyi áldozattal jár a megléte a tanúk szerint. Iratkozz fel kérlek, és lájkolj vagy diszlájkolj. Hamarosan jövök a következő videóval.